Hát kicsit megkésve vár, de elérkeztünk oda is, hogy a halaknak a decemberi olvasást megnézzük. Halaknak a a havi energia, a kardok lovagja, vagyis hogy olyan, hogy jövök, átrobogok, megyek, ami a fejemben van, azt azonnal megcsinálom. Úgyhogy lehet, hogy ez a karácsonyi ünnepekkel is kapcsolatban van, úgyhogy nem tudom, vagy alapból is ilyen temperamentumú vagy, úgyhogy akkor nem igazán vagy halak. Na és akkor nézzük a szerelem párkapcsolatra. Hát szerelem párkapcsolatra az van, hogy valamihez ragaszkodsz, nagyon, vagy valami beidegződésekhez, valakihez, valami dolgokhoz, amit szoktak mondani a párkapcsolatra, hogy így kell, meg úgy kell, meg ilyennek lenni, meg olyannak lenni, de viszont sokat kell valamin ezen dolgozni. Hát lehet, hogy elengedd az ördögöt, hogy ne ragaszkodj hozzá. Ne tudd azt, hogy a másik mit gondol, ne az legyen a fejedbe, hogy mert ezt megmondta az anyád, vagy a mamád, vagy a bárkid, a barátnőd, vagy akármi, mert a minden kapcsolatban és a párkapcsolatban is fontos a kommunikáció, hogy megbeszélni. Hát nem ilyen erőszakosan ugye, hanem hogy azért legyél, hogy nő, igazi nő, aki tudja, hogy mikor kell valamit megkérdezni, vagy beszélni róla, vagy nem tudom, valami ilyesmi. Úgyhogy majd itt van egy ilyen lehetőség, hogy elmondom nektek, hogy januártól lesz majd egy ilyen női klub, amihez lehet majd csatlakozni, majd ide beteszem majd a linket a YouTube csatornára is, hogy hátra lesznek olyan nők, akik szeretnék előhozni magukból az igazi nőt, azt az igazit, aki a társa a férfinak az életben, meg akinek társa a férfi. Úgyhogy na, akkor visszatérve a kártyaolvasásra, igazából ha nem ragaszkodsz ennyire, el tudod engedni, meg tudod ezt vizsgálni. Hát lehet, hogy akkor is ugye hát minden kapcsolaton dolgozni kell, nem csak a párkapcsolaton, akkor itt lehet egy stabil új kezdet. De hát próbálj meg elszakadni a gondolataitól, meg a ragaszkodásaitól, meg hogy tudod, hogy milyennek kell lenni. És akkor ez a hivatás és a munka, az a kelyhek királya, hát egy biztos valami, vagy biztos. Lehet, hogy szereted a munkádat, szereted a hivatásodat, vagy a hivatásod a hobbid, de viszont itt van valami kardok ötös, ugye, hogy egy olyan dolog, hogy egy harc, ami igazából nincsen nyertese. Úgyhogy lehet, hogy harcolsz csak magaddal, a gondolataiddal, nem vagy megelégedve valamivel, mert itt van a kardok vagy a botok hetes is, amelyik mutatja, hogy úgy érzed, hogy meg kell védeni magad. Vagy lehet valakivel is egy ilyen harcolás, hogy a gondolatodban azt gondolod, hogy jobb, mint te, többet tud, meg ilyesmik, úgy, hogy ne hallgassál a megérzéseidre és az intuíciódra is. Te vagy itt vagy a kelyhek királya. Szereted, amit tudsz, bárki bármit csinál ugyanabból, nem vagyunk egyformák, és biztos, hogy ha ezt gondolod, téged hív, akkor az az utad. És a család az emberi kapcsolatokban pedig, ugye itt van a kardok királynője, aki egy racionális hölgy, az lehet valakid, ne lehet, hogy te vagy. De viszont itt van a kelyhek 8-as is. Hát, hogy nem vagy megelégedve, mert hogy valami hiányzik még mindig az életedből. De itt van viszont a botok lovagja. Úgyhogy lehet, hogy a kardok királynője te vagy, de valahogy hiányérzeted van, de itt van a botok lovagja is, ő is lehet egy ember. A családban fiad, férjed, párod, bárki, vagy fordítva, te férfi vagy, akkor a párod, de lehet a bármelyik melletted álló személy, aki egy tüzes. Úgyhogy hát próbáld megnézni, hogy mi volt a kelyhekben, és mi az, ami hiányzik. Esetleg egy kicsit a kardok királynőjéből visszavenni, hogy ne legyél annyira racionális, ne legyél annyira a fejedben, és akkor hát meg tudod ezt vizsgálni kívülről, hogy mi az, ami
hiányzik neked ebből a kapcsolatból, ebből a kelyhekből. És akkor arra gondoltam, hogy így kárpótlásként húzok majd nektek még egy angyalkártyát, hogy mit mondanak az angyalok. Hát az angyalok azt mondják neked, hogy a nagy lelkűség. A nagy lelkűség a szellem tulajdonsága. Ez a mások jó sorsa felett érzett öröm, még akkor is, ha nekünk magunknak nincs okunk az ünneplésre. Ez a hozzáállás azt jelenti, hogy kész vagy adni anélkül, hogy elvárnál valamit cserében. A kártya arra kér téged, hogy légy nagy lelkű, és jelzi, hogy kész vagy erre törekedni. Az angyalok bölcsessége azt tanácsolja, hogy szabad, nyitott, szeretettel teli szívvel fordulj környezeted felé. Nagy lelkűség jutalma nagy, mivel minden, amit nyírt szívvel, az többszörösen fog visszatérni hozzád. A megerősítésed pedig szívem nagy lelkű. Egy csodás hónapot nektek!